Nyelvtanulás közben rengeteget olvastam különböző tanulási módszerekről, technikákról, nagyon sok poliglot nyelvtanulási tippjeit hallgattam meg, kíváncsi voltam, hogy ők hogyan tanulnak egy idegen nyelvet, illetve hogy hogyan lehet hatékonyan és gyorsan megtanulni egy nyelvet. Az egyik legfontosabb dolog, hogy élvezzük a tanulási folyamatot, szeressük azokat a forrásokat, amiket a nyelvtanuláshoz használunk. És a másik nagyon-nagyon fontos dolog, amit rengeteg poliglot nyelvtanár hangsúlyoz, hogy minden nap tanuljunk nyelvet. Nem baj, hogyha nincs időnk, elég 5-10 perc is minden nap, de ne hagyjunk ki egy napot sem. Legyen minden nap kapcsolatunk a nyelvvel. Mivel a nyelvtanulási folyamat az egy hosszú távú projekt, nekem nagyon-nagyon sokat segít, hogy kialakítottam egy napi rutint, hogy mikor mit fogok tanulni. Általában úgy kezdem a napot, hogy reggeli készítés közben meghallgatok egy podcastot, természetesen olyan témában, amit nagyon szeretek, és előre kiválasztva, hogy ne menjen el azzal felesleges idő, hogy podcastot keresek. Utána pedig reggelizés közben olvasni szoktam angolul. Most James Clear-től az Atomic Habits-et olvasom. Nagyon-nagyon tetszik a könyv. Ugyan tanulási tippek nincsenek benne, de nagyon sok hasznos tippet kapunk arról, hogy hogyan tudunk kialakítani új szokásokat. A reggeli után megiszom a kávémat, és utána jöhet a francia. Tudom, hogy sokan nem szeretik a nyelvtant, én viszont szeretek nyelvtant gyakorolni. Az Alonzi könyvben szoktam mindig egy-két nyelvtani feladatot megcsinálni. Nagyon szeretem ezt a könyvet, mert autentikus, érdekes szövegek vannak benne, és a feladatok is nagyon érdekesek, úgyhogy én ezzel folytatom mindig az olvasást. A francia nyelvtan után mindig szókincsfejlesztés következik, méghozzá a Gold List módszerrel. Ennek az alapja a Spaced Repetition, mint például az Anki applikációnak. Az a lényege, hogy minden nap leírok 20 szót vagy kifejezést franciául, mellé magyarul, hangosan felolvasom a francia mondatokat, kifejezéseket, és 2 hét múlva újra előveszem ezt a listát, és átismétlem. Azért tetszik nagyon, mert ezzel a módszerrel a szavak, kifejezések a hosszú távú memóriába kerülnek. Én tavaly márciusban kezdtem el ezt a módszert, és bármikor, amikor tesztelem magam, akkor azt tapasztalom, hogy minden szóra kivétel nélkül emlékszem, hihetetlen, eleinte én is nagyon szkeptikus voltam. Ha eddig nem ismertétek a Gold List módszert, akkor az interneten olvassatok utána, hogy pontosan hogy működik, és még szeretnék mutatni nektek egy oldalt az én Gold Listemből. Így néz ki. Most tartok 3500 szónál körülbelül. Ez nem azt jelenti, hogy mindet tudom, eddig körülbelül 3000 lehet, amit már tudok, és tényleg működik, szuper jó módszer. És akkor még egy tanulási tippet szeretnék adni nektek, ami nagyon motiváló, ez pedig nem más, mint a tanulási folyamatunknak a trekkelése. Én nagyon sokáig nem csináltam, talán azért, mert azt gondoltam, hogy nagyon sok időbe telik, viszont nagyon motiváló, amikor a hónap elején konkrét célokat fogalmazunk meg magunknak, például, hogy a Harry Potterből el szeretnék olvasni 2 fejezetet, vagy meg szeretnék tanulni 200 új szót, el szeretnék olvasni egy szöveget, és amikor a hónap végén ezeket kipipáljuk, akkor az nagyon-nagyon jó érzés. Meg szeretném nektek mutatni, hogy nálam most hogy néz ki a Learning Tracker. Ide szoktam fölírni, hogy mik a célok a hónapban, és utána pedig leírom, hogy mennyit foglalkoztam a hallásértéssel,
az olvasással, a beszéddel és az írással, és tényleg szuper, hogy folyamatosan látom, hogy mivel mennyit foglalkoztam, mivel kell többet, és a legjobb, amikor a hónap végén pipálok.